A Firigyházáról származó Gólya-dinasztia 2 generációjából verbuválódott zenekar majd egy évszázadon át az egyik legjelentősebb hagyományos zenekar volt Törökkanizsa község területén. Letisztult, méltóságteljes játékuk a vajdasági magyar paraszti muzsika ragyogó, időtlenséget sugárzó példája. A kizárólag tamburákból álló formáció olykor Lengyel József hegedűssel kiegészülve köszöntésektől lakodalmakig a legkülönbözőbb hagyományos alkalmakon szolgálta községünk népét. A 60-as évek végén Király Ernő, az Újvidéki Rádió zenei szerkesztője készített felvételeket velük az egykori Komáromi házban. Még élt a dédögre apánk, őtől tanult az egész család. Az egész Gólya család, a Gólya öregapámnak a testvérje is mind tudtak zenézni. Hát ottan mindig vasárnap délután, hogy zeneóra családon belül, ottan mindenki tanult. Voltak 12-en testvérek. Ez mind zenével valamilyen szinten foglalkozott. Úgyhogy olyan ismertek voltak, Szegeden is muzsikáltak. Ők kottából nem játszottak, ők hallásból játszottak. Akkor még a Szent István, Szent Jánost az ablak alatt húzták el nótáinkat. Ez szokás volt akkor. Farsangi báltól kezdve egészen lakodalmakon keresztül minden. Háború után nagyapám átvette a zenekar, abban a 40-es évek, 50-es években ő volt a bandagazda. Az biztos, hogy ő még zenézett, Duma nem volt. Ő csak felemelte a kis ujját, hogy mindenki tudta, hogy mit kell játszani. És így tisztelték a zenét.
a 60-as években ők nem csak, hogy mint zenészek voltak, hanem tanítottak másokat is. Tanították a knizsiváziakat. Úgyhogy aztán ebből a Gólya banda zenekarból alakult meg a Gólya Lacinak a bandája, de akkor már a Laci kis tütörán játszott, akkor volt a Péter, Lukácsi, meg ezeket tudtam, a Bambit, kit volt, tudtam. Na meg aztán, ugye aztán Vas Pista is, persze, de ez is ott járt. De hát Vas Pista inkább harmonikán játszott aztán. Mi kezdtük négyen. A Vas Pista bátyád, a Gólya Laci révén, mert valami rokonjaja. A Gólya Jóska bácsi volt, a kontráson jártunk. Ment a Pista bátyád, a Laci, akkor Bambi volt a bőgős. Én akartam bőgősni lenni, csak az öreg azt mondja, hosszabbak az ujjak és jobb vagy kontrára. Elkezdtük, és akkor mentünk minden vasárnap. Vasárnaponként, tudod, akkor nem volt a televízió, vasárnaponként mögyögettünk oda, de a szülők is hát engedték. Az volt a lényeg ennek, érted mi az, hogy nagyon jó alapot tanultunk.
dolgoztunk, úgyhogy én nekem vannak még olyan nótájaim, amit nem is hallottam ki. Valójában Bezsenény egy lexikon volt. Templomjárók nagyon vallásos asszony volt, és egy nagyon szorgalmas, dolgos. Bezsenéni meg ilyen kertészettel foglalkozott. Ő neki a kert volt, imádta a virágokat, akár mit csinált, mindig nótával, énekével dolgozott a kertben, mindig. Úgyhogy így mindig is énekelgetett volt. Ha ő kint volt a kertben is, akkor bármit csinált, ő akkor is énekelgetett. Kéretik a nénémet egy királylegénynek, engemet is kéretnek egy cigánylegénynek. Mélyebb zenei műveltség mindig csak ott fejlődött, ahol ének volt az alapja. A hangszer, a kevesek, kiváltságosak dolga. Az emberi hang a mindenkinek hozzáférhető, ingyenes, és mégis legszebb hangszer lehet csak általános, sokakra kiterjedő zenekultúra termőtalaja, írja Kodály Zoltán. Sós Mihályné Törköly Erzsébettől mintegy 6 órányi anyagot rögzített Bodor Anikó, Burány Béla és a Magyar Tudományos Akadémia Zenetudományi Intézetének munkatársai. A csengő, kristálytiszta hangú asszony kiváló emlékezőkészségének köszönhetően számos felbecsülhetetlen értékű dallamot mentett meg az utókor számára. Ezen dallamok többsége régmúlt idők zeneiségét idézi. Ojjajjajjajjajjaj, a disznóvájúból. Sós Mihályné, Törköly Erzsébet, Törökkanizsai. Dolgozgattunk koratavasztól késő őszig, egész napokat kint a határba ketten. Mit csináljunk más? Beszélgetni is. Mit tud az anya meg a lánya egész éveken keresztül? Ezt mind az édesanyámtól hallottam, ugye egész éveket ketten dolgoztunk, felesködtünk egy gazdánál, hagymánk, paprikánk, répánk volt, kukoricánk volt. Egész nap ketten dolgoztunk, hát Istenem, amit ő annak idején fiatal korán, azt úgy eltöltöttük az időt, olyan kerekeket nevettünk néha rajta, hogy csuda. Ki hallotta hírét Szegvár vidékének, annak a nagy hírös zombori börtönnek. Nem hírét hallottam, szenvedtem is benne, verje mög az Isten, aki építette. Lányom, édes lányom, meddig maradsz te itt? Mikor jössz már haza, hosszú a börtön itt? Anyám, édes anyám, akkor még én haza, majd ha egy szömbúza, 100 köröztött erőm. De ha egy szömbúza, 100-at sose teröm, nem is lesz már néköm, hazamenetelőm. Olyan vagyok, anyám, mint a réti talló, akinek az égit kiszötte a salló. Az enyém is kiszötte, egy semmire való, kinek a 2 szömét szödje ki a holló. Sárga rigó madár fölszállott a fára, búsul szegény elhagyta párja, engemet is elhagyott a rózsám.
Fogadalmi, meg pártváli mulatságokon tanulták. Tehát ilyen nem fiatalok, ezek inkább olyan korosabbak, olyan idősek, 30-40-ön fölüliek, ezek mulatságokon tanulták. Hát csak nem a zsenge gyerekéknek. Nem. Addig iszok, még a fogam ki nem ázik, még a szőlő maga fogaim köz ki nem csírázik. Őrangyalom, fogd a két kezemet, a kocsmába vezess el engemet. Ott vannak a jó Schiller borok, mitől ázik az a száraz torok. Fölmegyek a mennyországba az angyalokkal, utánam gyűjtök azokkal a rossz vaklovakkal. Utánam küldhetitek azokat a rossz kereköket, fújja tele édesapátok a seggötöket. Dolores Inferko, neked a bor nem jó. Miért nem itted a pálinkát kámforra, nem gyűjt volna papa kántorra. Dolores Inferko, neked a bor nem jó. Mikor jöttem Kolostorra, komám asszony, hogyan kerül a kencsese homokomban? Hoppá! Hey! Hey! Közel vetem a kenderőm a tanyához.
angyalom a hátulján. Közvetlen egymás mellett laktunk, és akkor én nagyon sokat vele voltam. Így kerültünk a Donanikóval is kapcsolatba, és akkor énekeltünk a kórusba, és mind a ketten, én is, meg a Bezse néni is egész az utolsó napokig mindig. Mikor megkezdtük a Tiszagyöngyét, hát az, imintem, ott 22-3 évre ezelőtt volt, és akkor én, hát nem tudom, 16-an vagy 7-en voltunk, és a tanítónéni, a Karlós tanítónéni volt a vezetőnk, ő szedte össze a nótákat, amit énekeltünk, és akkor oda jártunk ő hozzá a házon, ott próbáltunk, így kerültünk el az első Durindóra, és akkor aztán így folyamatosan. Kivesz ki, sajnálom, még engömet valaki. Beugrott az üge a konyhába, mögötte a süt krumplit hajába. Gondolkodik az öreg magába, ja Istenem, mi lesz vacsorára. Ördög bújjon az apád fiába, mit válogatsz a lányok javába. Ögyön meg a citramic is fenetese, vagy a legényök eleje. Ögyön meg a citramic is fenetese, vagy a legényök eleje. Volt énényünk, édesanyám, de már nincs. Megvitte a szögedi nagy árvíz, 9 hete, amióta halászom. Nagy az árvíz, könnyeim, dű nem látom. Kihaláztam édesanyám kendőit. Zöld se jönnek, kivarhatom a szélig. Közepiben bubánatot rakatok. Édesanyám, jaj, de árván maradok. Közepiben bubánatot rakatok. Édesanyám, jaj, de árván maradok. Elad a kis Jézuska haza, Mária is elment utána. Gyerünk mi is hát utána, ott kigadjunk mennyországba, örök boldogságba. Gyerünk mi is hát utána, ott vigadjunk mennyországba, örök boldogságba. Őriz angyal éjfélig, boldogságos tűzanyám reggelig, édes Jézusom halálom órájáig. Rossz álmok távol essenek, útlátásink elvesztenek, hogy testünk ne fertőzzön, Jézus piros vére folyja körül az ágyunkat, hogy a rosszak ne férjenek ide. Kakasok szóllanak, szép Szűz Máriát kiáltanak. Kelj föl, szép Szűz Mária! Mert megfogták szent fiadat, kőlábhoz kötözték, 3 szöggel fölszögelték, 3 csöpvért csöppentettek, az angyalok fölszedték, aranykehelybe tették, mennyországba fölvitték. Istenem, Atyám, add, hogy az én lelkem is a holtom után mennyországba juthasson.
mert madár magasan száll, szépen szól. A környező falvakban, Oroszlámoson, Magyarmajdányon és Rábén Bodor Anikó, Burány Béla és Varga Attila készített felvételeket több kiváló énekessel. Ezen énekesekről még mindig keveset tudunk, kutatásaink folytatódnak a későbbiekben. Kuglai István és Falusi István a pusztai ember természetességével énekelt betyár és katonadalokat. Feszes, mégis lendületes előadásuk minden pillanata magával ragadó. Énekelte Falusi István 62 éves. Banácska Arángyal, Oroszlámos. Meg? Kuglai István hány éves? 65. Mikor mentem Itália felé, még a fák is sírtak. Rezgő nyárfaja levelét hullajtja, engömet síratva. De siras, siras, rezgő nyárfa, borulja babám gyönge vállára. Súgd meg néki bele a fülébe, hogy fáj, fáj, fáj a szívem, érted babám? Fáj, fáj, fáj a szívem, érted? Édes anyám, legszebb rózsafája, én vagyok az ága. Én vagyok az első Ferenc Jóska, első katonája. 120 éles nyomja a vállam, szívemet a gyönge búvánat. Itt kell hagyni a kedves babámat, szívem mögöli a bánat, babám, szívem mögöli a bánat. Márciusban rukkolnak a legények, jaj, de nehezen búcsúznak el szegények. Szerbusztok gyerekök, és ti lányok megyek már, ja Istenem, a szeretőm, de sajnál. Szerbusztok gyerekök, és ti lányok megyek már, ja Istenem, a szeretőm, de sajnál. Ha kitöltöm ezt a 3 esztendőt, járok el hozzád éppen úgy, mint az előtt. Szabad leszek én ezen a nagy világon, mint kis madár zöld erdőbe az ágon. Szabad leszek én ezen a nagy világon, mint kis madár zöld erdőbe az ágon. Udvaromon 2 fordult a kocsi, édesanyám a kufferomat hozza ki a besorozó levelem, Szerbiában nem tudják a nevemet. Hozza ki a besorozó levelem, Szerbiában nem tudják a nevemet. Majd megtudják, hogyha katona leszek, hogyha engem 3 évre elvisznek, az én nevem Törökszeg Fűlilium, ha meghalok, kinyílik a síromon. Az én nevem Törökszeg Fűlilium, ha meghalok, kinyílik a síromon. Minden vasárnap bál volt, egész farsangig. Farsang napján volt bál, másnap volt páros bál, harmadnap kész a
lérumba farsang. Ilyen kis gyereköknek tanultunk táncolni. Hány évesek lettünk, 12-3 éves. A Szabi Gyuranak volt cimbalomja, most az cimbalmozott, ő náluk az udvarba. Gyerőbbel, vasár délután. Volt, hogy hány óráig, mikor jöttek a tehenek befelé, akkor hazafele minden. Minden vasárnap volt, és nyáron meg úgy volt, hogy délután is volt. Délután volt olyan 4-5 óra felé, az 8 óráig, akkor vége volt, akkor elmentek haza, akkor tudod, nyáron 9 órakor még világos. És akkor vissza. Ez volt az egyetlen szórakozás. Sziveri Mária rábélyi származású, selymes hangú énekestől csupán néhány lírai dallam került rögzítésre. Ezek azonban megkerülhetetlenek a helyi zenei hagyaték elemzésekor. Énekelte Sziveri Mária, született 1919 Rábén. Az utolsó számhoz érve fontosnak tartanám elmondani, hogy ez a kicsi alkalmi oltárunkon elhelyezett 2 hangszer közül az egyik, az Bába György brácsája, Csúfnövény Cigány Gyurka, aki Lengyel Józsefnek a kontrása volt. A másik hangszer pedig Molnár József, Szőke Józsinak a primtamburája, a Rábé zenekar primásai. A mai koncert utolsó blokkját ezen fogja játszani Balázs. Darumadár magasan száll, szépen szól. Haragszik a kis angyalom, mert nem szól. Akkor szóljál, kis angyalom, én hozzám. Majd ha az a darumadár visszaszáll, akkor szóljál, kis angyalom, én hozzám. Majd ha az a darumadár visszaszáll, darumadár
Laci. A Tiszagyanyi Művelődés Egyesület népdalkórusa, Gazsó Tibor, Varga Viola, Jovanovics Péter, Sterlik László, Szerda Balázs, Szabó András, Csonka Balázs, Szabó Anna Mária és Keszéven.